El tudják képzelni, hogyan tudtak megnyúzni és feldolgozni egy 5 tonnás mamutot ezzel a kis kőeszközzel. Mit vett reggelire mondjuk a Csubajuki vadász? A híres vértesszőlősi Samu valóban kanibálok áldozata lett? Lássuk be, nem sokat tudunk az ősemberekről. Pláne nem azokról, akik hazánk területén éltek. Pedig a régészek már legalább egy tucat lelőhelyet feltártak. Csupa kőszilánk, csont és faszét. De ebből a pár megmaradt dologból elképesztően sok mindent ki lehet deríteni. Ebben a sorozatban pont ezt is fogjuk tenni. Kezicsókolom. A paleó sütemények érdekelnének engem, vagy ezek a paleó készítmények. Ez itt mind paleó? Igen, mind paleó. Ősembernek sokat kellett volna utazni egy kókusztejében, hogy ehhez hozzájusson. Hát nem tudom, kóstoljunk? Kóstoljunk. Paleó, barackos totu. Mi a totu? Totu az tojásfehérje túró. Ez egy ilyen dísztelt alma mondjuk, ami benne van? Igen, végül is egy ilyen felfőzött alma. Hát, köszönöm szépen. Jó étvágyat. Köszönöm. Egy pohár jó paleó vizet majd kérhetek hozzá, jó? Köszönöm. Ezek a sütemények nagyon finomak. És paleók. Azaz őssütik. Ez azt jelenti, hogy az elkészítésükkor olyan nyersanyagokat használtak, amiket a vadászó, gyűjtögető őseink is ismerhettek. Tehát nincs benne semmi olyan, ami akkoriban nem létezett. Így például a tejtermékek, finomított cukor, finomított szénhidrát. Akár hiszik, akár nem, ezek a torták és sütik viszont mind így készültek. Természetesen most senki ne gondolja azt, hogy őseink vasárnap délutánonként a barlang teraszán sütizgettek. A ma divatos paleó étrend inkább csak hozzávalókban, alapanyagokban autentikus. De akkor mit evett maga az ősember? A nevem Zoltán. Schneider Zoltán. Foglalkozásom paleodetektív. Most éppen egy kényes ügyön dolgozom. Azt próbálom kideríteni, hogy milyen lehetett az igazi paleovacsora. Persze a legjobb lenne beugrani egy időgépbe, de sajnos időgépem nincs. Szóval marad a hagyományos módszer. A megmaradt nyomokból fogom kideríteni. Irány Magyarország leghíresebb őskori lelőhelye, Vértesszőlős. Vértesszőlős nincs messze. 60 kilométerre fekszik Budapesttől északnyugatra, a Gerecse lábánál. Alatta csordogál az Által ér nevű patak, amit horgásztavak tarkítanak. A lelőhely a falu határában, a hegy lankáin található. Itt régen bánya működött. Most a Nemzeti Múzeum őskori bemutatótelepe. Már az ókortól bányáztak itt tavertínót. Más néven édesvízi mészkövet.
Ez a kőzet jellegzetesen lukacsos szerkezetű, fehér vagy krémszínű, és ma is népszerű burkolóanyag az építőiparban. 1962 nyarán Pécsi Márton geográfus őskori maradványokra bukkant a bánya oldalában. A leleteket megmutatta Vértes László ősrégésznek. A Vértes vezette ásatás 1963 és 68 között egy nagyon régi és egyedülállóan gazdag leletegyüttes tárt fel. A vértesszőlősi források valahogy úgy nézhettek ki, mint ez a domboldal, Egerszalok közelében. Az 1960-as években kőolaj után kutattak itt, de a mélyből fekete arany helyett forró víz tört fel. A forró vízben oldott ásványi anyagok a felszínre érve lerakódnak. Édesvízi mészkő keletkezik belőlük. Ez itt mögöttem mind-mind édesvízi mészkő. És csupán 50 év kellett hozzá, hogy ekkorára nőjön. Közelebbről nézve látszik, hogy a domboldalon csordogáló víz helyenként tócsákba gyűlik. A sekélyebb víz gyorsabban párolog, így hamarabb rakódik le. Így keletkeznek a mésztőfa medencék. Vértesszőlősön sem történt ez másként. A Gerecse-hegységben a felgyülemlő esővíz átszivárgott az ősi mészkőrétegeken, és a mindenkori folyó talajvíz szintjén tört elő forrásokként. Ez a víz inkább csak langyos volt, de itt is medencéket alkotott. Ezek a medencék elérték a 10 méteres szélességet is. Az első, amit kiderítettünk tehát, hogy Samu friss forrásvizet ivott. A meleg források és tocsogók környékén dús volt a növényzet. A levelek hullottak, a pollenek szálltak, a növények nőttek, és sorra beleragadtak a mésziszabba, vagy lesüllyedtek a víz aljára. A mész pedig kirakódott mindenre. És mire a levél elkorhadt, egy lélegzet elállítóan precíz lenyomat képződött róla a mészkőben. Így maradt ránk 1000 meg 1000 hajdan volt levél pontos másolata. Nagyon jó nyom egy paleodetektív számára, hiszen ezeket a növényeket, megkövült pollenjeiket könnyű beazonosítani, mert ma is léteznek. A rengeteg moha, hénár és fű mellett volt itt sás, gyékény, nád, békaszőlő, káka, zsurló, fűz, orgona, madárbírs, nyírfa, gyertyán, borostyán, fagyal, ostorfa, erdei fenyő, fekete fenyő, tölgy. Az utóbbi 3 fa termése, a fenyőmag és a makk ehető. És most paleovegetáriánusok, figyelem, mert volt még itt mogyoró, dió, áfonya, csipkebogyó, olajbogyó, szeder és kökény. A vacsoránkhoz a köret már meg is van. Amikor Samu az ősember itt hagyta a fogát, ezen a vidéken meleg volt. Jóval melegebb, mint manapság. A források közelében még télen is enyhe és párás volt az idő. Burjánzott a növényvilág, a jó dagonyázó hely pedig messziről ide csábította a wellnesszni vágyó vadállatokat is. Az egyik medence alján pontosan kirajzolódtak a keresztül cammogó állatok nyomai. Ez itt egy etrusz korszarvú jellegzetes vaskos lábnyoma. Azután még egy. Utána egy termetes medve,
majd egy egész bölénycsorda, egy szökellő őz vagy szarvas, egy kisméretű medve, végül újabb orrszarvúak zárják a sort. A medencékben és a környékén talált csontok még gazdagítják a képet. Mindjárt az ásatás első napjaiban előkerült egy trogontérium, azaz egy rég kihalt óriás hódfoga. Később pedig egy kardfogú vadmacska összetéveszthetetlen agyara is. Az óriás hód, meg a kardfogú vadmacska 260 000 évvel ezelőtt a mindeli eljegesedés során kipusztult. Tehát a leletek ennél biztos, hogy korábbiak. Ezen felül ott vannak az elszenesedett fadarabok a tűzrakóhelyekről. A szén radiometrikus elemzése szerint a leletek nagyjából 300 000 évesek. Magyarország területén nem ismerünk ennél régebbi települést. Manapság mindenki a globális felmelegedésről beszél, és ez igaz is. Az éghajlat melegszik, ezért ha elindulunk visszafelé az időben, egyszer csak ott találjuk magunkat a jégkorszak utolsó, nagyon hideg időszakában. Ezt nevezik glaciálisnak, vagyis eljegesedésnek. 20 000 éve valóban nagyon hideg volt. A Dunakanyarban rénszarvas csordák húztak át. Júliusban 12 fok volt az átlag hőmérséklet. Ha viszont folytatjuk az utunkat visszafelé az időben, lassan ugyan, de egyre melegebb lesz. 130 000 éve a mainál melegebb volt az éghajlat. Aztán újra hirtelen hideg van. A jég megint elborítja Észak-Európát, aztán lassan megint egy meleg periódusban találjuk magunkat. És így tovább. 300 000 éve, amikor Samu itt élt, megint csak meleg és csapadékos volt az idő. Samu és társai hasonlóan a ma élő természeti népekhez nem lehettek túl finnyásak. Megettek mindent, amit találtak. Az említett növények termései mellett valószínűleg megették a szöcskét, kukacot, bajorokat, kígyót, békát, gombákat, madártojást és a lépesmézet is. A főfogás mégis a hús volt. Méghozzá a csontok tanúsága szerint nem is akármilyen, hanem szarvas és lóhús. Ezeknek az állatoknak persze nem csak a legszebb pecsenyéjét ették meg, hanem a belső szerveit, a gyomor tartalmát, a csontokból a zsírban gazdag velőt is. Most már feltét is van a vacsoránkhoz. Az elejtett zsákmányt valahogy fel kellett dolgozni. A paleó konyhaeszközök kőből készültek, méghozzá olyanból, ami kéznél volt. És mivel a környéken nem volt kovakőlelőhely, a szépen megmunkált, jókora kőeszközökről Samu legfeljebb csak álmodhatott. A közeli patak kavicsaiból, bocsánat, szabad lesz, ilyen vágóeszköz készült. Kicsi, silány minőségű, de a miénk. A csontok tele vannak vágásnyomokkal. Szóval, ha nehezen is, de valahogyan megbirkóztak a szarvassal. Végül is idejük volt bőven. Nem kellett időre munkába menniük, vagy a parkolóórába pénzt dobálni 4 óránként. E-mailjük se nagyon jött, egész nap darabolhattak kedvükre. A gyerekek se mentek suliba egyszer egyet tanulni, hanem itt játszottak a medencében. És ha már az evés és a gyerekek is szóba kerültek, nézzük meg a lelőhely egyik legizgalmasabb leletét. Íme egy 6 év körüli gyermek 2 tejfoga. Képzeljük el, ahogy ez a gyermek itt cseperedett 300 000 éve, bölények és hiénák szomszédságában, egy kiszáradt méztufa medencében. Majd egyik este addig piszkálta meglazult tejfogát, hogy az kiesett.
A fog elvegyült a többi törmelékkel. A forrás újra működni kezdett, megint víz és iszap fette be a medencét. Több méter vastag mészkő zárta magába a tanyanyomait. A forrás ezután újra elapadt, az emberek megint beköltöztek. Közben az éghajlat lassan lehűlt, és löszrakódott le vastagon mindenre. 300 000 év alatt az egykori tanya szép lassan feltöltődött, és egy domb maradt a helyén. De ha vértesszőlősről beszélünk, a legnagyobb szenzáció mégsem a kis tejfog, hanem egy felnőtt férfi tarkócsontja, ami a lelőhely hírét megalapozta. Ez itt egy Homo erectus sapiens paleohungaricus. Barátainak és ismerőseinek egyszerűen csak Samu. 1965. augusztus 21-én a munkások egy lerobbantott kődarabot feszítővassal kettérepesztettek. A kettérepett felületen tenyérnyi csont sárgállott. Vértes László sietve érkezett, és döbbenten merett a leletre. Az? kérdezte az egyik munkás. Az. Ember, válaszolt Vértes. Később a Magyarországon valaha élt legelső embert a munkások Sámuelnek keresztelték el. A tenyérnyi sárga folt egy koponya hátsó része, az úgynevezett nyakszírcsontja volt. Agytérfogata a mai átlagos 1500 köbcentiméterhez képest valamivel kisebb, körülbelül 1200 köbcenti lehetett. A kor és a koponya formája alapján Samut a Homo erectushoz sorolták. Annak is egy késői, európai változatához, a heidelbergi típushoz. Ettől az embertípustól több épp koponya is maradt ránk. Ez az egyik spanyolországi koponya másolata. Látható, hogy agykoponyája kicsi, homloka lapos, szemöldök csontja robosztus, orra nagy és széles, arca előreugró, állkapcsa erőteljes, álla csapott. A Homo erectusok Afrikában alakultak ki körülbelül 2 millió éve, és körülbelül 1.800.000 éve kezdtek onnan kirajzani. A Homo erectus volt az első embertípus, aki Afrikán kívül is megvetette a lábát. Ilyen volt a pekingi, a jávai, a csukutieni ember is. Európában 1.200.000 éve jelentek meg. Először jellemzően a mediterrán partokon, ahol a klíma melegebb volt. Később az európai erectusok külön fejlődtek a távol-keleti és afrikai társaiktól, és kialakult egy sajátosan európai változatuk, ezt nevezzük heidelbergi embernek. A heidelbergiek megjelennek a kontinens belsőbb részein is, bár még gyakorta meleg források környékén. Na jó, van egy koponyánk. De milyen lehetett Samu, amikor még élt? Ebben segítenek most kollégáim. És az arcrekonstrukció. Ez az eljárás a koponyából kiindulva építi fel újra a valaha élt ember arcvonásait. A módszer tudományos alapokon nyugszik, bár a gyakorlatban a szobrászathoz hasonlít leginkább. Lényege, hogy a mimikai izmokat anatómiailag pontosan visszaépítik a koponyára. Ezek a kis fehér pöckök az átlagos lágyrész vastagságot jelzik. A szemek üvegből készülnek, az izmok plasztilinból. Az orr és a fülek porcos részeit speciális viaszból formázzák meg. Miután a bőr is rákerül az arcra, kezdenek kirajzolódni Samu vonásai. A bőrszín és a haj már keményebb dió. Ebben nem sok támpontunk van. Minden esetre nem valószínű, hogy Samu borotválkozott volna. A világos bőr és haj pedig viszonylag késő jelent meg. Feltehető tehát, hogy őseinknek sötét bőre és sötét haja volt.
Ami biztos, hogy úgy 300 000 éve itt élt Samu. Itt élt vele egy kis törzs vagy család. Meghúzódtak a tágas medence védelmében, növényeket gyűjtögettek, vadlóra és szarvasra lestek. Kőeszközöket készítettek a közelben talált kavicsokból, és ha elejtettek valamit, akkor lakomáztak. Máskor éheztek és nélkülöztek, vagy menekültek a ragadozók elől. Szerették, táplálták és felnevelték gyerekeiket. És ami a legfontosabb, túléltek. Túléltek több 10 000 évet, majd odébb álltak, és soha nem tértek ide-vissza. És hogy mi lett Samuval? A tarkó csontját a lakómedence külső oldalán találták, és a vizsgálatok szerint jó ideig ott hevert. A csontváz többi darabját nem találták. Lehet, hogy vadászbalesetben halt meg, és társai a közelben temették el. Felmerült az is, hogy Samu agyát az öregjukon keresztül eltávolították és megették. A kannibalizmus ugyanis az emberiség története során elég hétköznapi dolognak számított. Persze ezek csak hipotézisek. Az igazságot valószínűleg sose tudjuk meg. Ez volt hát Samu vacsorájának története. De megéri várni, mondjuk úgy 200 000 évet, amíg egy kicsit le nem hűl az éghajlat. Akkor tájt innen, kicsit északabbra a mai Tata környékén újra emberek járnak majd. Évforrások körül éldegélnek és mamutra vadásznak. Ők lesznek Samu kései leszármazottai, a neandervölgyiek. Róluk szól majd a következő rész. Jó étvágyat!